Na ez csúcs uncsi. Szétulom magam. Figyú-migyú, táncizunk! Drágám, nem táncizol, te egy citrom vagy. Akkor viszont guruljunk! Guruljunk, A guruljunk! gurulástól tengeri beteg leszek. Szupi, én imádom a tengert! Nem kértem koktélt. Nem akarok koktélt. Na mi van, kellemetlen? Hogy nem már ebbe az uncsi zsimcsibe! Mi folyik itt, lányok? Jövök már, jövök már, jövök már, jövök, és itt is vagyok. Hello! No, lekoccolunk.